A vezető gól, az első gól a 15. percben. Paul Shaw vetődött ott közbe. Fitos beadás a góltér azonban, anélkül, hogy Shaw hozzáért volna a labdához. Nem tudom, hogy Csank János erre gondolt-e, de szerintem inkább a második gólra, arra, hogy azt el kellett volna ütnie Pogacsicsnak. Ő ugyan az első gólról beszélt, de ez itt egyértelműnek tűnik. Hát én szerintem itt Shaw megzavarta a kapust. Én ezt nem tudom, Csank mester jobban ért hozzá, mert ő ugye a posztjánál fogva is kapus volt, úgyhogy én nem kritizálnám az ő véleményét. Most viszont Bobby Davison következik, aztán nézzük tovább a helyzeteket. Gergő. Gratulálunk a győzelemhez Bobby Davisonnak. Hogyan értékeli a mérkőzést? Congratulations for the man. What is your opinion from the match? I think it's a very, very hard match. I think good team we played against. Chunk had them very, very well organised. But I think you're seeing all the hard work the players have put in, and they worked extremely hard tonight. I was very happy with them. Nagyon boldog vagyok, nagyon örülök a győzelemnek, nagyon kemény meccset játszottunk egy nagyon jó csapat ellen, amit a Csank úr nagyon remekül felkészített, de mi is keményen küzdöttünk, a játékosok mindent beleadtak. Pölöskei Péter cseréjét, mivel indokolja, miért pont Pölöskei Péter jött be, amikor Shaw megsérült? What was the reason of the substitution? Paul Shaw replaced by Paul just said 5 minutes before half time he had a problem in his groin, so we changed. Paul jelezte 5 perc a félidő vége előtt, hogy a lágyék a fáj, és emiatt lépett Pölöskei pályára. Más nem is volt az eszében Bobby Davisonnak, aki beállhatott volna Pölöskei helyett, illetve Shaw helyett? Tehát, hogy más nem volt a pakliban, akit bevethetett volna. Pölöskei volt az első számú jelölt mindenféle körülmények között? Pölöskei was your first choice, or did you have any option for replace the Paul? Well, I keep saying we've got some very, very good young players. The players who started the match tonight, the players who Todd Benza, Vash Mate, Poloski, Igor Pishinuk, you know, we've got some very, very good young players who we're trying to bring into the team. So, you know, the first choice was the team that started. Az első számú választás a csapat volt, aki a pályán volt, remek fiatal játékosaink vannak a kispadon, Tóth Bence, Igor Piszányuk, Vas Máté, most úgy adódott, hogy Pölöskeit küldtem pályára. 2-1 után úgy tűnt, hogy kicsit a Fradinak megtört az a lendülete, ami az egész első félidőben jellemző volt rá. Nem aggódott-e Bobby Davison, hogy megfogja a csapatot ez a bekapott gól? In the second half, after 2-1, seems that Zalaegerszeg played well. Were you angry or worried about it? Well, they played that well that we scored 2 more goals. Még 2 gólt lőttünk, jók voltunk. Köszönjük szépen, thank you very much. Congratulations. Köszönjük szépen. Egy igen elégedett, ugyanakkor igen szigorú mestert hallhattunk, most pedig megnézzük a többi gólt és a második félidő további helyzeteit. Fogni kellett volna bármi, csak ez ne legyen belőle. Ez lett, Dragoner 2-0. Én váltatlan fenntartom, hogy itt a kapus hibázott, bizonytalan volt az első kijövetel is, és a másodiknál sem fogott pozíciót, tehát én nem gondolom, hogy itt a játékvezetőnek közbe kellett volna avatkoznia. Én más véleményen vagyok, mint Csank mester, de ettől függetlenül persze tiszteletben tartom az ő véleményét. Szerintem itt Shaw nem szabálytalankodott. Ezzel tehát 2-0, és aztán tovább uralta a mérkőzést a Ferencváros, bár talán egy picit visszavettek a lendületből, és aztán, ahogy Pölöskei Péter fogalmazott, valóban a semmiből érkezett az Zalaegerszeg szépítő gólja az első félidő ráadásában. Egy távoli lövés, amiben Máté beletette a lábát, és ezzel 2-1. Hát az annyira igaz, hogy a Ferencváros második gólja is a semmiből jött, tehát tulajdonképpen így kell fogalmazzuk, de hát ilyen a futball, nem figyelt oda a ferencvárosi védelem kellőképpen, és ezt kihasználta az Zalaegerszeg, ezzel ismét ugye nyíltá tették a félidő végén a mérkőzést. És aztán bizony a második félidő elején az Zalaegerszeg együttese
ígéretesen kezdett, nyugodtan mondhatjuk, és ezt jelezte a 49. percben. Egy lehetőség, amiből akár az egyenlítő gólt is megszerezhették volna. Rudnevs, és aztán tovább pattan, Sluka ellövi keresztbe. Igen, talán ha első szándéka tovább engedi, akkor nagyobb veszély lett volna belőle, de így keresztben, ami elment lövés, azt már lehet látni azért, hogy itt centiken múlott bizony, hogy nem akadt oda be az alsó sarokba. Tehát itt azért minden esélye megvolt az Zalaegerszegnek az egyenlítésre. 52. perc, Ferenci, Pölöskei és egy átlövési kísérlet, amihez hozzáér egy blokkolóláb, Esmor próbálkozott. A mérkőzés 60. percében Fitos, egy passz, és aztán egy Ahmed lövés a sok közül, megpattant Todorovicson, szöglet lett belőle. Azért azt tegyük hozzá, hogy Ahmed elég bátran tüzelt, úgyhogy őnek előbb-utóbb lesz valami szép nagy lövése, amiből majd gól születik, mert elég bátran elvállalja a lövéseket. A 73. percben egy újabb zalaegerszegi lehetőség, amiből meg lehetne az egyenlítő gól, egy átívelt labda Sluka kapásból, itt is szurkoltak a zöld-fehérek. Igen, mert önmagában az is szép, hogy elvállalta, hát az, hogy nem talált kaput, az egy dolog, de nagyon szép volt ez az elképzelés. 75. perc, Fitos beadása, Pogacsics középre üti a labdát, Ahmed ballal, nagyon veszélyes. Bizony szépen előtte egyből, és ez jó is volt az irányzék, egy picit ha létszaláljon, akkor ez védhetetlen a kapus számára, de mint ahogy az előbb is mondtam, én dicsérem a szándékát, meg az akaratát a lövésekkel kapcsolatosan Ahmednak. 77. perc, az a remek összjáték, Dragon indít, Kulcsár nagyon szépen csinálja meg, ezt tényleg csak be kellett rúgni. Igen, hát ez egyértelmű azért zalaegerszegi védelmi hiba is, tehát védekezési hiba, de ettől függetlenül dicsérjük meg Dragonát, aki nagyon-nagyon jó hosszú keresztlabdát ad mélységbe, és ugye itt Kulcsár lecselezi a védőjét, középen már Pölöskeinek nincs nehéz dolga, de oda kell érni, ott kell lenni, és majd ezt lehet látni, hogy azért majd erről még szót ejtünk, hogy mi is történt tulajdonképpen, de ez egy nagyon szép gól. Kulcsár begurítja, Pöröskei pedig csak arra figyel, hogy az elévetődő kapusban ne akadhasson el a labda, ezért emelte meg egy kicsit. És aztán a 86. percben kialakul a végeredmény. Némi szerencsével Pöröskei elé kerül a labda, ő viszont azonnal kíméletlenül kihasználja a helyzetet. Ferencváros Zalaegerszeg 4-1. Én azt hiszem, Pöröskei dicsérjük meg mindenféleképpen, mert megérdemli, agilis volt, mentálisan fejbe ott volt, és még ha szerencsésen is, de ezt le kellett csapni a labdára, előtte szépen megérdemelte, hogy 2 gólt szerzett, mert végig határozottan is tényleg célra törően fotbalozott, miután becserélték, úgyhogy ez nagyon fontos dolog, hogy ilyen motiváltan játszott. A meccs 87. percében pedig még egy fontos esemény, az eredmény már nem változott, a létszám viszont igen, Sluka piros lapot kapott a solymosi játékvezetőtől, és így az Zalaegerszeg ember hátrányban fejezte be a mérkőzést. 4-1-es vereséget szenvedett tehát Csank János együttese. Azért is nagyon fontos az,